Látjátok szembe a Balaton? Figyelj, lög már bele! Hát, azt mondja, hát, olyan vicces. Ja. Lájak én az aljam, nem szírtál. Csesznek 2 kilométer, gondolom, hogy a várhoz majd lehet, hogy át is mentek. Akkor csomagról haladva szépen eljutottak a bombáig, és ha jól figyeltek, hatástalanítani látom. Hát nem van valami még? Szerintem attól elkezdhetjük, nem? Úristen, vagy kezdjük. Ebben nincs semmi. Nincs. 122, az egy kód. És ez is valamit jelent. De nézzétek? Itt van az Ez az csoda. Lájuk, egyszerűen nem menjünk össze-vissza. Csak megnéztem. Ez itt milyen? Hát itt a próbálj meg. Be, ott volt a kettes áteket. Itt van. Ja, nem tudom, biztosan. De itt, igen, de mivel ez, és ezen volt ilyen. Ja. Az volt rajta igazából. Csak akkor Nincs összefüggéseket. Nincs. Akkor sorba kell. Nem próbálok össze. Próbáltam, hogy 3-szor. Hogy? 3-szor meghoztam az egyik számot. Na, menjünk.
név van. Azért locsoljál! A többi akkor ott marad 10-nek 2 évig. Itt volt a kútba. Tényleg? Ezt mondtam, hogy belőlök a kútba. Én azt hittem, hogy ez ilyen mély. Én meg nem akarom benne lenni a videóban. És én is ezt tudom. Gyerünk, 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 a fák is haladjanak. Igyekezzetek, igyekezzetek. Fú, ez nagyon néz ki. Kamerával miért tudod? Viszem. Hát, nézd! Itt kapasszák, hogy ott akkor már nem tudsz úszni. Mindig stabilan legyen a lábad az elő. Jó? És hogyha tudod, megint lábat váltani, húzanak fel, Stabil szerkezet is kértem. Tényleg valakitől el kellett volna kérnem azt a időt. Stabilan. Itt én simán felkapasztottam. El is átjutott valahogy. Én itt simán felkapasztottam. Szerintem Tibi bácsi most nem annál félnek.
Mit, hogy? Ezzel én pozitívan indult. Amúgy Igen, már. Nekem tetszett. Végén mínusz lett a pluszból? Igen. Köszönöm szépen. Karabinerünk van ugyanúgy, mint a viaszárásnál, ezek ilyen biztonsági karabinerek, és ezeket kell. Nem akarsz minket a képbe? Lejjük egy szállat akarok, jó? Semmi más. Megy bele! Hát én leülök szépen. Azt így, majd kiszedjük egy. Lejjük bele, és valami szépen van belgázva, de foglalnak. Na jó, lejjük ki vannak. Igen, beáll. Milyen mély Panna? panna? Nagyon túlban, pedig egy kicsit azért. Igen? Várjál, kéne egy hosszú mód. Panna, mit történt? Nincs, mert beszívta az anyja. Vedd az annyi csapat. Most nézek előre.
Most már kifagják. Nézzétek meg, mert az majd válszám. Nem, drági voltam, és akkor hagyjuk. Vízipom! Látok róla, hogy bocsánat. Nem lopjál már. Nem mindegyik ránéred, de amúgy... Na menjünk el, hogyha megmondom. Hol? Tibi, hol van az a barlang? Belecsaptál a családba, és nem Az elején van. Szörnyű élmény volt, ugye? Szörnyű volt, igen. Nekem is. Akkor volt más, akkor. Ákos, milyen volt itt mászni? Jó, hogy kavicsni. De Tibi bácsi. Endre bácsi nagyobbat lépett, mint te, Lili, nem? Hát de most volt egy olyan Endre bácsi része, hogy segítőkész nem volt volt, semmi, ugye, csak egy Anna? sarok. Kedves volt. Ő csak támasztott meg. Tolta a fenekét? Anna hallottál. Ja, és utána van egy derék. Nem, annál tovább. És utána ott van egy derékszög is. De ott Ja, ja. itt lengtél, itt. Igen, ott. Ja. Mert akkor vissza. Azért nézzek ki. Spába. Ez nagyon finom. Lilian lesz a fonászat a spába. Ezt inni a szemöldökészet. Ja, igen. Nálam masszírozás lesz nagyon klassz. Spába. Nálad a masszírozás nem van. Nem, mert nem meg. Lili, Melyik? De viszont kitáltam. Kitáltam. ez komolyan. Mondjatok. Ivóvíz, Kitty. Nem baj, akkor Kittinél folytatjuk. De én is tudtam. Mi volt? Hangya. Én ezt hallom, lányok, szóval. Az azért nem van. Bocsánat. Igen. Molly ivóvíz, virágzene és annak volt. Ott álltak egy. Hanna Áron. Hagyja! És ezeket tudjuk. Vannak papucs. Papucs. És te mi voltál? Zseblámpa. Az is maradt tényleg. Friginyes. Friginyes. Nem, minden nap. Talán lejjebb tényleg.
Meg azért is megköszönöm, hogy ez Sehol szeszízlik. lefele vezet. Ó, pityumász! Térszázi kullancsot? Már féltünk, hogy sose leszünk meg. Igen. Már majdnem ordítottam. Igen? Hogy Először én is láttam, hogy mi az. Én igen. Azt tudom, hogy mi az, hogy erre. De miért nem tudod ülni? Oda egy ót, hogy hol. Miért nem tudod ülni? De most nem betörölje. Akkor szorál. De te inkább Szorál, megszárak. Szófosok! Vanna megint pisketsz. Látom, hogy de itt rossz. De. Itt a törölközőben is van direction-es, hogy ez ugye nem tudok. Hát szerintem És itt a pizsamám, és még a pár nem Szerintem is csúnya, de nem mondjuk meg neki. mi kérem magam. Őszintén vagyunk. Nem akarom. Vigyázz, panoráma! Ó, Kitty! Hányszor akarsz a panorámát tenni? Nem én vagyok a panoráma, kitugtál. Kitty bácsi, majd ezt nehogy felrakja, amikor megmutatsz nekünk. Hát nem. Á, de hogy... nincs erőszkot fenn. Legfontosabb dolgok egy ötvenkézben. Fogd meg a lábát. Több is van? Nincs! Na még egyszer inni kell, lányok, mert nem vette fel Tőbácsi. Adina, ha megkelt, nekem is veszel? Ennyi volt? Egy ilyet vegyél nekem még. Egy ilyet? Én is érkeznék. Egy barackos veszel. Most akarja, mint citromosat. Egy ilyen sört? Akkor hányat vegyek? Ha hányat, akkor egyet sem.